Zell Zoltán, anyu, védj egy hegyet nékem. Anyu, védj egy hegyet nékem. De olyan magasat, ha elfárad, ráüljön csúcsára annak, erdejében madár szálljon, rókakölyök őszmi játszon, olyan hegy legyen. Aztán védj egy tavat nékem. De olyan nagyot, egyik partról a másikra el nem látok. Hadd láthassák a sirályok, amikor azon vitorlázok. Olyan tó legyen. Aztán végy nekem egy rétet, piros, sárga, kék virágokkal legyen, tel is tele az a rét. Ahány tücsök, oda gyűljön, hogyha kérem, hegedüljön. Olyan rét legyen. Ha csak ez a kívánságod, könnyen tehetem. Meg sem veszem, amit kérsz, és mégis megveszem. Tied már a Mátra, Börzsöny, Balatont is néked őrzöm, s mind a réteket. A tavasz jön, hoz új zöldet, a rét zuzmarát, hogyha zöldben, ha ezüstben, tied minden ág, tied már a kert, a lanka, cinker, rigó, búgos, bankas, mennyi szép madár. Öreg folyó jár dúdolva parti fák alatt, bukfencezik kövön sziklán, sok kicsiny patak, szólj nekik, csak arra várnak, s mintha volna kezes nyájad, mind hozzád szalad, mind hozzád szalad. Búval és bánattal de jó szó.
mentem hozzá a PTS-be, és kaptam tőle annyi sok instrukciót, tanácsot egy klubvezetéssel kapcsolatban, amit a mai napig is neki is köszönhetek. Nagyon kedves szakmai dolgokkal úgy elhalmozott, és voltak azok a rendkívül kimagasló térkép ismereti, meg egyéb olyan dolgok, ami tényleg ma már egy szövetség életében hiányzik. És olyan magas mércét, azt hiszem, hogy senki nem tud most produkálni, akár országos szinten se, mint ami akkor annak idején volt megyei szinten. Festményi Terőszobár szövetségben. Illetve utolsó földi túrája nálunk volt a Tápió vidéki. 2004 áprilisában, és utána lévő hétfőn került a kórházba, úgy emlékszem. Igen, úgy előttem van, igen. És ő már onnan nem tért haza. Júliusban a csillagok között volt. Én ennyit szerettem volna megemlékedésül mondani azok részére is, akik tényleg új kutatásaink első alkalommal vannak itten, de hál' Istennek összehoztuk azt, hogy megteljen a busz, a rabonyiakkal, a bestiekkel is. Sajnos nekünk kétég az órán, nekünk meg. Szeretném kérni a kedves résztvevőket, hogy egyúttal az összes pestegyei elhunyt természetjáróra is emlékezzünk. Köszönöm. Igen. És ez olyan szép? Szép volt, igen.